Szombat. Az Andrews City Life multidéző műsora. Játékok, amelyekkel érdemes újra játszani. Játékok, amelyek kiállták az idő próbáját. Játékok, történetek és élmények a múltból a jelen gémereinek. Szombat. Kezdődjön a multidézés. Kellemes szép délutánt kívánok mindenkinek, és köszönöm szépen a felkonferálást. A mai alkalommal egy 2007-es játékot hoztam el nektek, a SimCity sorozatnak egy spin-offját, a SimCity társadalmakat, amelyet ugyanúgy az Electronic Arts fémjelez, és látványvilágában hasonló, mint a SimCity, viszont a megközelítés módjában teljesen más, mert azáltal, hogy pontokat lehet gyűjtögetni, különböző stílusú épületeket lehet felépíteni, és ennek köszönhetően teljesen különböző irányzatú városokat lehet létrehozni. A mai alkalommal én az alapokat fogom megmutatni a SimCity társadalmaknak, és utána a további szombatokban majd fokozatosan építeni fogunk romantikus várost, ipari várost, tekintélyelvű várost, illetve jövőbeli cyberpunk várost is. Ez a tartalom azért is különleges, mert ezt most egy CD-ről fogom lejátszani, tehát elővettem a régi SimCity társadalmak CD-met, úgyhogy ezen keresztül fogom nektek prezentálni ezt a játékot. Egyébként se Steamen, se Gogon jelenleg sajnos nem elérhető, de úgy gondolom, hogy ezzel, illetve azzal a 15 perccel, amiben a telepítés ennek a játéknak került, ezzel lesz igazán retro ez a tartalom. Ez az Andrews City Life szombati nosztalgia tartalma. Kezdünk! Ahogyan akkor a SimCity-ben megszokhattuk, kezdjük egy új városnak az építésével. Én már létrehoztam egy profilt, és akkor most alapítunk is egy új várost. Az az érdekes, hogy annak ellenére, hogy 2007-es a játék, már teljesen magyar nyelven elérhető volt, úgyhogy most én is magyar nyelvű várost fogok választani, és mivel ma szombat van, ezért akkor legyen ez a szombatváros. A régiót pedig szerintem hagyom mérsékelten, a nehézség az lehet szokványos, események gyakorisága normál, és normál maga a játékmód is. Itt még vannak haladó beállítások, de ezeket, illetve a domborzati térképeket most hagyjuk. Ez egy kellemes kis térkép lesz, mert ketté választja egy folyó, és ezen kívül pedig nagyjából sík a terep, úgyhogy azt gondolom, hogy ezzel ezt el is lehet engedni, és indíthatjuk a játékot. Elsőre a térkép az ugyanolyannak tűnik, mint a SimCity-ben, vagy akármelyik másik városépítő játékban, de már az elején észre lehet venni, hogy itt vannak különböző mutatószámok, méghozzá sorrendben a termelékenység, a jólét, a kreativitás, a spiritualitás, a tekintély, illetve a
tudás. És ezeknek a mutatószámoknak a minél magasabbra tételével kell majd egyre jobb várost építenünk, de egyáltalán nem mindegy, hogy melyikre helyezzük a hangsúlyt, mert a termelékenység például az ipari városra jellemző, a jólét az a kapitalista városra, a kreativitás a művészi városra, a spiritualitás a szellemi menedékre, a tekintélyelvű autoriter városra, a tudás pedig a cyberpunk jövőbeli városra lesz jellemző. Tehát több különböző várost lehet építeni, így sorrendben a tekintélyelvű, a cyberpunk, a kapitalista, a spirituális, az ipar, a romantikus, a vidámparki stílusú, illetve a kisváros, valamint úgy tűnik, hogy talán még kísértetjárt a várost is lehet építeni, de azt majd mindjárt meg fogjuk látni. Szóval, mivel is kezdtünk a SimCity-ben, mert mindig ehhez fogom hasonlítani. A SimCity-ben ugye mindig azzal kellett kezdeni, hogy meg kellett teremteni a szükséges energiát. Na most, itt rögtön lehet szintén szélerőművet építeni, úgyhogy majd ezzel fogunk kezdeni, mint a SimCity-ben, de mindjárt meg fogjátok látni, hogy mennyivel másabb lesz ez a játék. Kezdjünk akkor egy út építéssel, valahova ide a térkép szélére megpróbálok behúzni egy utat, meg még egyet. És akkor már mehet is a szélerőmű. Mondjuk így ide. Nincsen olyan őrületesen sok pénzünk, tehát 50 000 pénzünk van összesen. Amiben viszont más, mint a SimCity, vagy akár a City Skylines, hogy nekünk egyenként kell a különböző lakótömböket lerakni. Lehet azt látni, hogy a különböző lakótömböknek vannak specialitása, például itt van ez az állami lakótömb, ez tipikusan a tekintélyi elvű, ilyen sztálinista városra jellemző, ez 4 darab tekintélyt fog kölcsönözni, otthont jelent a szimeknek, 15 darab munkavállalót fog adni, 760 népességet, viszont egyel csökkenti a boldogságukat, mert hát ki akarna egy ilyen szocpanában lakni, és van egyfajta manipuláció lehetősége, hogy finoman a kiegyensúlyozott középpont felé tolja el a szímek hangulatát, amilyen általában egy tekintélyelvű városban illik, hogy az ember legyen, vagyis se nem boldog, se nem szomorú. Tehát ez a kettő, úgyhogy mi most nem ilyet fogunk építeni, hanem szerintem kezdem egy ilyen alapbérházzal. Ezt ide le is patyantom, és rögtön szólt is, hogy figyelem, nincs elég jólét az épület üzemeltetéséhez, úgyhogy akkor most megnézzük, hogy mivel lehetne jólétet teremteni. Jólétet lehet teremteni például egy bankkal, a bank az azért is jó, mert az egyben munkahelyet jelent, illetve tekintélyt is kölcsönöz, úgyhogy akkor ezzel egy bankot ide lerakok, és már van is 9 jólét feleslegem, illetve 3 darab tekintély feleslegem. Ami nagyon jó, és van egy elégedett munkavállaló, a munkavállaló az már el is indul. És akkor, hogyha rákattintok a bankra, akkor látom, hogy ez 12 jólétet ad és 3 darab tekintélyt, úgyhogy a továbbiakban ebből tudok gazdálkodni, és ebből tudom megépíteni az épületeket. Szerintem első körben most kapitalista várost fogunk építeni, aztán tudjátok szokásos módon, hogyha tetszik ez a tartalom, akkor küldjetek minél több lájkot, és akkor építünk majd más típusú városokat is. Nézzünk mondjuk most egy sorházat, mondjuk így ide. A sorház az igényelni fog 1 darab tekintélyt, úgyhogy most már nem +3 a tekintélyünk, csak +2.
2, és közben itt nagyon kell figyelni arra is, hogy az embereknek milyen a hangulata. Jobban, mint a SimCity-ben. Ki akarom fújni a fáradt gőzt egy szórakozó helyen, de nem találok egyet sem a városban, mondja Gustavo Case. Azt egyébként nem tudom, ha többit magyarították, akkor az embereket miért nem, az emberek nevét, de nem baj, akkor, hogy Gustavo elégedett legyen, egy szórakozó helyet építünk, de ugye hát ennek is lesznek majd költségei. Általában azok, amik igényelnek valamilyen mutatószámokat, azoknak kevesebb a költsége, míg azok, amik adnak valamit, azoknak több. Tehát lehet látni, hogy a bolt a rögtön igényelne egy jólétet, 2 spiritualitást, de neki csak 1000-es a költsége, míg a botanikus kert az 10 darab kreativitást adna, tipikusan művészvárosokhoz használható, de 2700 az építési költsége. Jó, kezdjünk szerintem, mivel úgyis van nekünk jólétünk, egy ilyen bolha piaccal, és a bolha piacot mondjuk egy picit ide lerakom. Itt a felette található lakat, illetve a napocska, az azt jelenti, hogy most jelen pillanatban nincsen nyitva, mert hogy itt van egy nyitvatartási ideje is, nyitva egész nap, hát az egész nap ezt úgy értelmezik, hogy 9 és 14 óra között. Tehát már itt 2007-ben megjelent a napszakváltás, illetve az egyes napszakok. Most az lenne a jó, hogyha a pénzünket egy kicsit egyensúlyba tudnánk hozni. Ezek a hangok most azt jelentik, hogy elindult egy új nap, de aztán lehet, hogy le fogom venni ezeket a hangokat, kicsit idegesítenek. 10 darab munkavállaló van, és 8 darab munkahely. Akkor ezt kell majd bővíteni, illetve majd lehet különböző díszítő elemeket is építeni. Jó, nekem ez az erdős park, ide mondjuk tetszik. Úgy tűnik, hogy ez csak nagyon síkra lehet építeni, ez nekünk jó. Most már van 3 darab tudásunk is. Aztán majd meglátjuk, hogy hogyan alakul az épület, hogyan alakulnak ezek, de mondom, nagyon sok felé el lehet vinni. 2 darab boldog munkavállalónk, 8 darab elégedett munkavállalónk van. Szerintem építsünk még házat és munkahelyet, mivel mondjuk ez egy ilyen kapitalista típusú város, ezért azt mondom, hogy akkor építsünk föl mondjuk egy ilyen 3 emeletes házat ide, így kevesebb lesz a jólét, mert 6 darab jólétet igényel, viszont egyel több lesz a boldogság bónusz, amit biztosítanak a lakók számára. És amúgy autómentes funkció is van a játékban, mert időközönként majd el fogja menteni. Ami nem baj, mert azért, hát ebben a korban talán nem, de még a 2000-es évek elején, 90-es évek végén hajlamos volt rá a játék, hogy kifagyjon. Már azok a játékok, ugye ez már 2007-es. No akkor, építsünk még munkahelyet. Ez az 50-es évek benzinkútja, ez pont jól is néz ki. Mondjuk ide lerakom, szélére. 2 darab termelékenységet fog igényelni. A termelékenység az értelemszerűen azt jelenti, hogy mennyire hatékonyan tudnak dolgozni. A jólét az azt jelenti, hogy mennyire vannak eleresztve anyagilag, ugye ez például a City Skylines 2-ben is eléggé fontos. A kreativitás az a művészi hajlamokat jelenti, tipikusan romantikus városokban nagy az értéke, és általánosságban parkok, illetve kreatív szobrok építésével lehet a mutatószámot növelni. Próbáljuk meg ezt is egy kicsit
növelni. Tudnám egy botanikus kertet, de az eléggé drága lenne. Viszont van itt kipingált fal, körhinta, legyen ez a kedves terecske, így ide mellé. És akkor most már kreativitásunk is van. Tizenegy boldog munkavállalón van és 5 elégedett. Szerintem ide még csapatunk egy bérházat. És akkor a munkahelyeknél pedig ez lehet, ez az irodaház, ez nekem tetszik. Csak mondjuk ez drága, de ebből pénz is lesz, méghozzá nem kevés. És most itt a probléma, hogy nincs elég áram, és ráadásul még nincs is elég jólét se. Úgyhogy akkor még egyet építünk, ilyet, és akkor most kéne még egy olyan épület, ami jólétet termel. Ez a barokk szökőkút egyébként jó lehet, illetve az irodaépület is, de az irodaépülethez termelékenység kell. Van ez a kis hirdetőtábla. A hirdetőtábla az megnöveli az épületek környezetében levő termelékenységet. Ezt ide az irodaházhoz le is teszem, és akkor most több irányba el lehet vinni a dolgot. Lehet az, hogy legyenek boldogabbak, de az nem feltétlenül a kapitalistákra jellemző. Most megnézzük, hogy mi a véleményük. Szórakozó helyet szeretnének még. Jó, akkor építsünk nekik szórakozó helyet. Van itt börtön is. Ez a bevásárlóközpont, ez nagyon jó lenne, csak elég drága és borzasztó sok jólétet igényel, de itt van például ez a baseball pálya. A baseball pálya az azért jó, mert ide gyerekek is mehetnének, és kéne is nekünk ez, de sérülésveszélyes, tehát akkor majd kórházat is kell előbb-utóbb építeni. Jó, legyen ez így. De kialakítunk egy ilyen kis parkosabb részt. És akkor lehet tovább terjeszkedni. Így errefele. Aztán majd úgy is látjuk, hogy merrefele viszi az út ezt a várost. A szimek tiltakoznak az obszcén csillagkép miatt. A csillagokra átrendezésre kerülnek. Vajon milyen obszcén csillagkép lehet? Na, itt a csütörtök, közben megnézzük. A költségvetésünk az eléggé rossz, úgyhogy ott valamit ki kell találni, mert a bevételünk 1335 volt, 2435-öt termel Szombatváros, viszont 18395 volt az elmúlt hét, viszont az mind építésből volt. Tehát akkor ez azt fogja jelenteni, hogy annyira mégsem rossz a helyzet. Az irodának majd lehet egy hatékonysági löketet adni, de csak akkor, hogyha 10 darab elégedett szím meglátogatja az irodát. Nézzük tovább. Spiritualitásunk még egyáltalán nincsen. Van itt például egy ilyen, hogy egyházi iskola. Ez egyházi iskola nekem azért tetszik, mert gyerekbiztos oktatást ad, 12 a kapacitása, és ráadásul még egy vallási vezető létrehozására is esély van. Tegyük akkor ezt le ide, mondjuk, és akkor ez is ki fog nyitni, de már majd csak holnap, mert csak délelőttönként van nyitva, 9 és 14 óra között.
De egyébként ezt szerintem csak elírták, nem 9 és 14 lesz az egész nap, hanem 9 és 18. Na de így néz ki a mi kis bolha piacunk. És mennek is be. Kifújom magam a város egyik kiváló szórakozó helyén. Köszönöm, hogy bejelentkezett. Na, és őrájuk kell rámenni, mert ők azok, akik boldogok. És a boldog emberek azért is jók, mert hogyha meglátogatnak egy-egy épületet, akkor előbb-utóbb valamilyen bónusz érhető el. Itt például egy hatékonysági löketet tudunk kioldani, ami azt fogja jelenteni, hogy többet fog termelni nekünk pénzt. Nézzük ezt a termelékenységet egy kicsit tovább. Például van kocsma is. A kocsma az például 4 termelékenységet ad, és boldogságot okoz, de részegen távoznak, és nagy eséllyel megbetegszenek a szimek, hogyha itt van, illetve még bűnöző létrehozására is van esély, 3%, ez lehet zsebtolvaj, betörő, huligán, gyújtogató, vagy akár polgárőr is. Szerintem a polgárőrt azt rosszul fordították, annak majd utána nézek. Jó, ide a benzinkút mellé letesszük a talponálót, legyetek minél boldogabbak. Tegnapi bevételünk pedig 408 simoleon volt. És akkor lehet tovább építkezni. A jólétet azt lehetne most növelni, illetve a házakat is, mert 27 munkahelyünk van, úgyhogy akkor csináljuk ezt. Itt van még egy 3 emeletes, ez már más típusú lakás, illetve van nekünk bérházunk is. Mind a kettő ugyanolyan jó tulajdonképpen, a 3 emeletes némiképpen drágább, de többet termel. És már megint az áram a probléma. Úgyhogy ebből megint kell lerakni. Ez kicsit ismerős lett a City Skylines 1-ből. Hogy rengeteg sok szélerőművet kell lerakni. És most rögtön 5 jólét hiánnyal küzdködünk. Nézzünk egy ilyen ingatlan ügynököt, ez úgyis adni fog munkát is. Ide kerülhet mellé. Árfelverés akció érhető el akkor, hogyha majd 10 darab boldog szím ezt meglátogatja. Kicsit fölgyorsítom. Na, ezek a zöld fejek, ezek már nagyon jók, a kis mosolygós fejek. A mosolygós fejek jelentik azt, hogy ők boldogak. Nem elég, hogy boldogak, még a kocsmába is bementek. És akkor ahogy kijönnek, na hát igen. Lassítom. Kicsit viccesen néznek ki. Hát részegek. Itt a öltönyös úriember, maga kis snapszét az bevágta munka után. És már jól is érzi magát. Andrew City Life nem igazán nyúj Szombatváros színültig töltött kincstárához, a polgárok üzenik kölcs. Jó, mindjárt. És van egy extatikus munkavállalónk, most már 2, ők azok, akik a legboldogabbak egy ilyen kapitalista stílusú városban.
Mit is lehetne még építeni? Egyébként sok mindent. Most elég sok jólétünk van, úgyhogy szerintem ide jól el is fog férni egy ilyen tömbház. Mondjuk így ide. Itt majd úgyis még a szélerőművek lesznek. Ezt majd akkor hagyjuk még egy kicsit. És most már 34 darab munkásunk van, tehát újra lehet majd munkahelyet teremteni. Munkahely. Van nekünk egy másik fajta irodaépület is. Ez jó lehet, csak akkor ezt mondjuk így a tömbház mellé, sőt, még inkább talán ide raknám le. Közben pedig ügyvédi iroda hozzáférhető az épület galériában. Lassanként el kell majd azon gondolkodni, hogy egy komolyabb erőművet építsünk. A szén az magas, a szennyezése, úgyhogy maradjunk ennél az olaj alapúnál, de SimCity-s élményeimből megtanulva ezt lehet, hogy egy picikét távolabb kéne tenni a várostól. Mert erre elég érzékenyek lesznek. Mondjuk így ide. Na, most ezt itt jó megcsináltam magamnak, de úgy látom, hogy azért már lehet valamit korabeli kanyargós út. Azért össze lehetett kötni, csak kicsit viccesen néz ki. Viszont boldogok az emberek. Ez nagyon jó. És lehet még épületeket építeni. Akármilyen épületet építhetnék, de most az elején én még ezeket érzem a legjobbnak, hogy legyen egy ilyen kapitalista városunk, utána majd meglátjuk. Az nyilván már egy következő város, de mondom, tehát elég nagy a választék, majd a későbbiekben még itt van alvók, kapszuláktól kezdve mindent létre lehet hozni, felhőkarcolókat, csak ennek ugye mind az a feltétele, hogy például a felhőkarcolónak, hogy 150 tudást és 125 jólétet biztosítsunk a város számára, hát ettől még nagyon messze vagyunk. Itt lehet már aktiválni ezt a tutihely épület akciót, ebben az esetben extra boldogságot fognak kapni a simjeink. Ide még nem látogatott el 10 elégedett sim, és még itt sem jelentek meg, de ami késik, nem múlik. És tegnap 10 000 simoleont költöttünk. A vidéki utat is lehetne egyébként használni. Aha, ide még be tudok húzni egy ilyet. Szóval a vidéki utat is lehetne használni, de egy kapitalista városhoz nem illik ennek a tömeges alkalmazása. Ettől függetlenül majd ezt meg fogom mutatni. A vidéki út inkább az ilyen vidéki jellegű farmer városokhoz, illetve a spirituális városokhoz illik. Nézzük akkor, hogy mi az, amit én majd szeretnék építeni. Például ezek az üzleti irodaházak jók lennének, hogy kapitalista várost akarok, akkor nekem az kell, hogy a jólétet és a termelékenységet növeljem. A termelékenység növelése az egyszerűbb, mondjuk egy ilyen belvárosi játszótérrel már rögtön lehet is kezdeni. Ezt akár ide is lehet tenni, pont a Bolha piac mellé. És akkor
Mivel jó sok lakásunk van, ezért akkor próbáljuk meg még ezt növelni, majd villát is lehet 55 jólét felett. Mondjuk mivel jólét többletünk van, 51 jólét van jelen pillanatban, ezért akkor ide mondjuk 2 ilyen 3 emeletes elfér. És most szerintem eléggé boldogok, úgyhogy ez hamarosan már remélhetőleg, hogy meg fog mutatkozni a pénz szempontjából is. Bizonyos épületeknek meg van olyan jellegzetessége, hogy bónuszt adnak más épületeknek, például mondjuk ennek az épületnek, a hirdető táblának megnöveli a környezetben levő jólétet termelő épületek termelékenységét. Tehát azok az épületek, amik jólétet termelnek, azoknak a termelékenységét fogja megnövelni. Vagyis ez azt jelenti, hogy ide majd még célszerű ilyet csinálni. Szombatváros elnyerte a boldogság bronzérmet, mivel 10 lelkes és extatikus munkás található kisvárosodban. Hát ennek nagyon örülünk, és akkor ide kéne egy olyat, ami jólétet termel, akár mondjuk ez is lehetne. Egy ilyen autókereskedés, de most megvárnám, hogy egy kicsit a pénz az jöjjön. Na, megint berúgtak. Viszont már itt van, már ketten egy meglátogatta, azt kéne, hogy 10 látogassa meg egyszerre, és akkor lehet nyomatni ezt a hatékonysági löketet. Akkor automatikusan kioldódik az épület akció. Mi a helyzet a többinél? Árfelverés, 3 még a 10-ből, viszont 6000-et szereztünk egy nap alatt, úgyhogy akkor ebből majd lehet is építkezni. És van még egy nagyon hasznos funkció, ez a pipetta. A pipetta segítségével lehet másolni épületeket. Ezt én ide meg is fogom tenni, és akkor kialakítunk egy ilyen kis lakóparkot. És most már jöhet egy munkahely is, hogy ne legyen munkanélküliség, és azt mondja, hogy a hirdető tábla az, ami jólétet termel, épület, annak a termelékenységét növeli meg. Jó, akkor szerintem akár egy butikot is lerakhatnánk, de rakjunk le egy autókereskedést, ugyan egy jóléttel mínuszban leszünk, de azt mindjárt megoldjuk. Például mondjuk egy ilyen barokszökőkúttal, amit a városnak egy olyan részére fogok letenni. Mondjuk ide be tudom passzintani. Még talán nem is néz ki olyan borzalmasan. Amúgy egyébként itt még arról, hogy áthelyezni egy épületet, hát azt felejtsétek el. Hát még szó nem volt róla, hogy áthelyezzük az épületeket. Pedig már 2007-ben járunk, tehát ha belegondolunk, ez nem is volt annyira régen, 16 évvel ezelőtt. Na, kezd már alakulni a dolog. Autókat ad el, és 3 boldogságot lehet nyerni. Mindig nem sikerült ezt a hatékonysági löketet, de nézzük ezt a tuti helyet. Kicsit így most be fog pörögni a pénzünk. Most mennek is oda, mint az állat. Fú, de koszos egy csehó ez. 6. Ez is egy ilyen 57-es számú italbolt kategória. Ja, ez így közelről ez az árnyék. Pedig elég magas szintre van beállítva.
Oké, van egy dühös munkavállaló, sőt, egy dühös munkavállaló zsivány is lett, ami azt jelenti, hogy ő majd itten bűnözni fog. 3 dühös munkavállaló lett zsivány, de miért vagy dühös? Józsi. Régen bulizom, nagyon haragszom, zsiványkodni fogok. Ahogy lehetőségem nyílik rá, leállítok egy új munkahelyet. Szerintem azért, mert kicsikét, hát már nem mosolygósan, hanem agresszívra itták magukat. És le is állította a munkahelyet, itt az 50-es évek benzinkútján. 3 óráig kikapcsolt a termelés, és ez a 3 óra, ez akkor nekünk bevételkiesést fog jelenteni. Meg ugye az is a baj, hogy ezáltal a jólét is kevesebb, úgyhogy azt most gyorsan pótolni kell. Mondjuk itt van egy ilyen kis főtér, ez még jól is néz ki. Most még 2-vel vagyunk mínuszban a jólét szempontjából. Van itt nekünk egy ilyen zálogház, de ez is a bűnözést növelné. Ide nem csak a Janka néni jár, hanem a zsiványok is. De így akkor már jó lesz. Itt válik az értelmessé, hogy lehet például tekintély elvű városokat építeni, vagy akár cyberpunk városokat, mert ebben az esetben, hogyha ilyen történik, akkor az állami rendőrség csak beviszi, és szépen megrendszabályozza, ahogyan azt jó autoriter rendszerekhez illik. A spiritualitásunk az nagyon kevés, viszont boldogságot adna, úgyhogy én most csapatok valahova egy kolostort, a parkok közelébe mondjuk. Ezt akár ide is lehetne, de szerintem inkább ide fogom tenni, csak előbb beépítek egy utat. Megnézzük azért ezt a vidéki utat is, hogy néz ki. Hát hogy mondjam, nem a legtökéletesebb az útvezetése a játéknak, ez kétségtelen, de azért nem annyira tragikus. Hogyha ezt fejlesztenénk, ezt a spirituális irányt erőteljesen, akkor lehetne spirituális várost építeni, de vannak bizonyos városok, és ez sem rossz a játék szempontjából, mert elég realisztikus tud lenni, amelyek úgy kisebbek, mint mások. Tehát például a spirituális városból nem lehet olyan nagyot építeni, vagy az ilyen nagyon fán városokból sem. Az igazán nagy városok a kapitalista, tekintélyelvű cyberpunk, és így tovább. Vallási könyvesbolt. Gratulálunk, vallási könyvesbolt mostantól hozzáférhető az épület galériában. Ez 4 darab jólétet igényelne, és 4 darab spiritualitást adna. Jó, akkor legyen. Mert végülis miért ne? Megépítjük. Inkvizíciós iroda, na ez már a tekintélyelvű városokra jellemző, és a spiritualitásokra is, de ez simán lehet tekintélyelvűnek, illetve az ige hirdetési központ. A spirituális várossal gyorsan lehet fejlődni egyébként. És akkor úgy láttam, hogy munkahelyet az simán lehet teremteni. Munkahely, mondjuk ez a hírlap kiadó, ez nekem jó, 5 darab tudást igényel, ide le tudjuk tenni. És már itt tudunk is rögtön épület akciót növelni. Helyi tagok tartósan megnöveli a megcélzott médiaipari munkahelyek Simoleon termelőképességét. Csapassuk. És akkor itt mondja, hogy mit lehet meg célozni. Önmagára tudja
viszonyítani most egyelőre, de nyilván, hogyha lenne televíziós stúdió, akkor arra is tudná. De ez 2000 aranyba kerül, tehát ez nem ingyenes. Na, itt van valami zsivány gyerek. Szabócsi bicskás gyerek. De mi a probléma? Ja, munkanélkül és nem kap fizetést. Aha, igen, meg kevés a munkahely. Jó, akkor csapassuk a munkahelyeket. Mértékletességi központ, nem akarom annyira spirituális irányba elvinni, viszont ez az obszervatórium, ez jó lehet, hát egy picikét én ezt azért távolabb tenném, és kiütött a tűz. Kolostor, ég a kolostorunk. Hol van itt egy tűzoltóság? Mert ez most kelleni fog mindenképpen. Itt van tűzoltó állomás. Akkor 10 óráig kikapcsolódott. Jó, még mindig ég. Akkor azonnal küldjük a tűzoltóautót. És itt is van neki problémája. Beteg vagyok, de a városban nincsenek orvosok. Na, jönnek már a problémák. Közben elfogták a körözött kolostor gyújtogatóit. Ez így mi? Tehát ezt így milyen távolságból oltod? Tehát, hogy így... Ez így vicces. Jó. Nézzünk munkahelynek, akkor kórház kéne. Vagy valami hasonló. Rendőrös, sheriff iroda, egyébként ez se lenne rossz. Először egy rendőrösöt csinálunk, csak mondjuk ez pénzbe kerül, akkor legyen először az egészségügy. Az egyébként lehet, hogy itt van igen a szórakozóhelyek, találkozóhelyek, intézmények között lesz, mert itt ugye mindent is beleraktak. Hamburgerező kórház, de nekünk ez még nem kell, nekünk egy klinika bőven elég lesz, még egy kezdődő városnál. Ez úgy így nem is rossz. Azért egészen szépen ki vannak dolgozva az épületek. És akkor most jöjjön egy rendőrös, ami egyben munkahely is. Ez muszáj lesz mindenképpen, mert most már kezdenek elégedetlenek és dühösek is lenni. Ez nem jó. Föl is gyorsítom, mert vasárnap van. Ezzel is jó régen játszottam már. Zsebtolvaj kirabolja a szímeket, ami hat a boldogságukra, bűnöző. Nem érzem jó magamat, jó lenne, ha egy doktor megvizsgálna, miután elvégeztem a dolgomat. És ő pedig hajléktalan, pedig elvileg vannak lakások, viszont valószínűleg, hogy vannak szegényebbek, és ilyenkor kell azt, hogy többet építeni. Alacsonyabb szintű lakást. Tekintélyszűrő. Na, kéne valami olyan, ami tekintélyt fog biztosítani. Úgy első körben talán ez a köztéri óra, ez nekünk jó is lehet. Úgy ide. És akkor nézzük mindjárt a többit. Még 13 órán keresztül ki van kapcsolva ez a kolostor, mert leégett. A különleges rendőri egység rohamrendőr osztag azon a kibocsátás, amely a zsivány simeket és bűnözőket a legközelebbi büntetés végrehajtási intézménybe juttatja. Termeljünk jólétet.
munkahely most bőven van, de ugye mivel időközönként kikapcsolnak dolgokat, visszajönnek dolgok, ezért ezek változnak, tehát az a jó, hogyha mindenből van legalább egy pici felesleg. Grillező. Ez egy ilyen nagyon picike, de ezt ide be tudom tenni, és pont az egy jólét hiány az megoldódik. A hírlap kiadó miatt kevesebbet termel? Ezt nem jó helyre építettem. Ezt majd át kéne tenni valahova, ezt a hírlap kiadót, de ugye mivel nem lehet ezt olyan nagyon egyszerűen áttenni, ezért csak úgy tudom, hogy ezt másolom, és ezt meg ledózerolom. És elvileg, hogyha a hírlapkiadó nem lesz a közelben, de lehet, hogy önmagában az, hogy van. De itt nem, mert itt már ez teljesen jó. 2500-zal működik. És közben be is értek a munkások. Kicsit növeljük a közbiztonságot. Illetve még jöhet ide még egy sorház. Mert miért ne? Most egyenlő a munkahely és a munkanélküliség, és azt hiszem, hogy most már iskola is kéne. 10 darab tudást ad. És van-e valami nyitva délelőttönként, és 3-mal boldogabbak lesznek. Jó, ezt ide rakom, mert akkor hát, ha az irodába is el fognak érni ezek a boldog szimek. Vicces, hogy még mindig azt érzékeli, hogy itt a hírlapkiadó, pedig már nincsen. Viszont az irodaház 2-vel megnöveli, 200-zal megnöveli a bankoknak a termelését. Na, meglátjuk az új nap mit hoz, de a pénz az nem olyan rossz, már mindjárt 30 000-nél vagyunk. Még 50 000-ről kezdtünk, de hát azóta már mennyi mindent építettünk. És lassan egyébként már majd a buszon is el lehet gondolkodni. Közszolgálati rádió. 8 darab tudást ad, 3 munkahely, média, csapatnyi aktivista azonnali létrehozása, aktivista specializációjú szimek közé tartoznak hippik, környezetvédők és a fotóriporterek, és ezzel az építési költsége jó. Ám legyen. Ide lerakjuk a rádiót. És közben napenergia farm, mert hogy megfelelő tudást gyűjtöttünk össze, ez jó. Asztrofizikai labor, energiavételező központ. Ez megnöveli a megújítható erőforrású áramtermelő épületek energiatermelését, illetve atomerőmű.
Na, alakulunk, és megint azt mondják, hogy költsek. Jó, költök, építünk még valamit. Mit lehet majd? A bérházat lehet kioldani. A bérházas sok embert fog majd jelenteni, de egyel csökkenti a boldogságot, illetve ezt a Tudort. Szerintem ebbe az irányba fogok most elmenni, és akkor nézzünk itt kicsit már a város szélén egy-egy villát. Ez föl is emésztette azt a jólétet, ami megvolt, itt éppen gyerek született, és a lakók minden reggel 9 órakor 50 simoleont fizetnek be a kincstárba. Szombatváros növekszik, megszerezte a népesség bronzérmét, mert a szimjeid száma több mint 1500. Haladunk. Ez ilyen kockáról kockára, vagy épületről épületre haladós játék, de minden épületnek van funkciója. Szóval így el lehet vele szórakozni. Még egy bérház. Nincs elég jólét az épület üzemeltetéséhez. És akkor egy ingatlan ügynökünk az már van. Ilyen típusú irodai épületünk viszont még nincsen. Ez mondjuk egy kicsit be fogja dönteni a termelékenységet, ja, dehogy nem, már van. Azt mondja, van ennek a közelségnek valami problémája? A közelséggel valami problémája nincsen? Akkor lerakunk ide még egyet, és akkor most termelékenység és jólét is kell. A termelékenység az jöhet mondjuk egy plázától, csak a plázával az a probléma, hogy az meg jólétet igényel, amiből szintén hiányunk van, de ez a szakiskola ez jó lehet, ez a városnak egy kevésbé szép része, ide lerakok egy szakiskolát, amint ezt kinyitsz, akkor fogja majd a termelékenységet és a tudást adni, és a jóléthez ide pedig, ha van egy ilyen apró park, akkor azt be tudom rakni, például egy ilyen elektromos hirdetőtáblát is lehetne. Csak igazából ennek itt nincsen annyira értelme, viszont van áruház. Ez az áruház ez jó, csak akkor még megint jólétet kell termelni. Jó, nem baj. Egy áruházat lerakok, platina kerti grillezőket árul, nagy boldogság, löket, kiskereskedelem, jó, nem kell, hogy semmihez se közel legyen, akkor ez mehet mondjuk ide, és akkor most minden pozitívban van, de a termelékenységet még nem ártana növelni. Itt van egy ilyen kis ételszállító kocsi, illetve van focipálya is. Mennyire vagyunk jól eleresztve anyagilag, jó focipálya az... Jöhet, csak hát fú, hogy néz ez ki? Jáj! Ezt nem láttam. És jöhet még ház, közben már elérhető a napelemes háztömb is. Ez már egy profibb valamit tesz lehetővé. Napelemes háztömb. Itt jó is lesz. Igazából 2 is jöhet belőle. Hodály! A hodály mostantól hozzáférhető az épület galériába, és ez a hodály is egy ilyen gazdagabb
csókáknak kitalált épület. Rablás. Aljas bűnözők kifosztották Szombatváros széfét, és 7876 simoleont vittek magunkkal. Pedig van rendőrőrsöm, és ennek ellenére árfelverés átmenetileg megnöveli a megcélzott épületek visszatérítési értékét. Tehát ezt arra az épületre kell célozni, amelyiket le akarjuk bontani. Minden épületnek megvan a maga sajátossága. Például ez a pizzéria, ahol nagy eséllyel meg tudnak betegedni a szívek, ez azért jó, mert termelékenységet ad. Vajon az itt étkező szímek az étel miatt térnek vissza újra meg újra, vagy szeretik nézni a pizza készítőt tészta dobálás közben? Az épület a többinél nagyobb vonzerővel rendelkezik, mert itt van mellette a kis főtér. Ez az egymásra való hatás. Ezt viszont meg kéne akadályozni, hogy még egyszer ezek az enyveskezű rablók bármit is tudjanak rabolni. Nem azért adóztatom meg a polgárokat, hé, hogy utána meg nektek zsebetekbe menjen. Itt még Andika sincsen, akit jachtozni lehetne vinni. Következő cél, itt egy üzletirodaház, ez jó lehet, 30 darab munkahelyet is jelentene, de ehhez majd nyilván embereket kell még szerezni. Kezdjük szerintem egy ilyen ügyvédirodával. Látogatásakor 5% esély van egy üzlet SIM létrehozására, 90% eséllyel tanácsadó, 10%-kal mágnás jön létre. Tehát az 5% 90%-át kell venni. Diákszövetség. Nyilván a kollégista lakás. Most megint egészen jól állunk anyagilag is, illetve boldogság szempontjából is. És akkor most már egészen szép ez a 50 000-es pénz, úgyhogy lassan meg fogom építeni az irodaházat. De nagyon sokfajta épület van, és tényleg mindegyik épület egy külön egyéniség, nem tudom jobban mondani. Személygyűjtő állomástól kezdve, de tényleg itt a modellügynökség és így tovább. Ide jöhet egy koli. 25% esély van egy művész létrehozására, az meg egész jó a 25, mert az 1 a 4-hez. 74% utcai művész, 25% dekoratőr és 1% celeb, vagyis híresség.
lézer installáció, ezzel majd a kreativitást lehet növelni, és elnyertük a boldogság ezüstérmét, 20 lelkes és extatikus munkás található szépen növekvő városodban. Ugye ez arról is szól, ez a dolog, ezek a bronzérmek, ezüstérmek tulajdonképpen egy ilyen korai Steam jutalmaknak, vagy Steam achievementeknek feleltethetőek meg. Hát akkor 2007-ben még nem igazán volt Steam, hanem csak a játéknak a saját rendszere, de hát ez már az e-gamesnek, az Electronic Artsnak egy kifejezetten kiérlelt korszakát jelentette. Tehát amikor már pontosan tudták azt, hogy milyen hibákat nem kell elkövetni, és hogy mitől lehet egy játékot jóvá tenni, és ez még annak ellenére is egy jó játék, hogy látjátok, vannak hibái. Nekem kellene olyan, ami jólétet termel. A piróság az tekintélyt termel, de nekem az kell, ami jólétet termel. Irodaépület, illetve az olajfinomító, de brutál termelékenységet igényel, illetve az üzleti irodaház. Szerintem azt fogjuk lerakni, viszont ehhez akkor kéne olyan, ami meg termelékenységet hoz. És a termelékenységet azt pedig a házak fogják hozni. Nem mindegyik ugyanúgy működik, nem mindegyik mutatószám, mert például termelékenységet a lakások hoznak, de a munkahelyek visznek. A jólétet pedig a munkahelyek hozzák, de a lakások viszik. Szóval így mindenből mindent kell építeni. Van ez a lerobbant lakások, van ez a bérház, muszáj lesz egy bérházat lerakni, hogyha termelékenységet szeretnénk, de többet nem nagyon akarok, mert az annyira nem lenne nekünk jó. Van ez a görkorcsolyapálya, de ez túl sok kreativitást igényelne, illetve van ez a hentes üzlet, a hentes üzlet az jó lehet, ide a bérház mellé, különleges árleszállítás, az üzlet kiárusítást tart, a látogatók ezen a napon extra boldogságot kapnak, de itt is megbetegedhetnek. Büdös hús. Fogadóiroda, na ez jó. Fogadóiroda ide jöhet mellé. A fogadóiroda szerencsejátékot fog jelenteni, illetve termelékenységet, illetve van ez a nightclub is, de ez a nightclub ez már növeli a bűnözést, illetve növeli a sérülés veszélyt is. No, építsük akkor meg ezt az üzleti irodaházat, amivel nagy mértékben fog nekünk majd növekedni a pénzünk elsősorban, de a jólét az növekszik, illetve termelékenységet igényel. Úgyhogy akkor most lerakom ezt az üzleti irodaházat, valami urbánusabb részre kéne. Most az a kérdés, ilyenkor érdemes mindig megnézni, hogy mit igényel, vagy hogy nem csene az, hogy az épületek egymáshoz való közelsége az jelente bármit is, de úgy látom, hogy nem. Tehát akkor ide, tulajdonképpen ez egy irodanegyed, ezt le lehet rakni. Nincs elég termelékenység, de azért mindjárt segítünk. Kaptok ide még egy bérházat. És akkor már meg is vagyunk. Ennek persze ára lesz, de szerintem ez így rendben is van. És még kell munkahelyet építeni. Munkahely. Casino Hotel. Például a Casino Hotel az turizmus és játékot fog jelenteni. Turizmus az ebben a részben nem annyira jelentős, de van egy SimCity társadalmak utazások kiegészítő is, ami amúgy nem sikerült annyira jól, de a turizmust hozza be még jobban. Turista információ, ügyvédiroda, illetve a vállalati hangyaboly. Na hát a vállalati hangyaboly az illik egy kapitalista városhoz, úgyhogy
akkor legyen ez, és ez extra bevételt is fog majd jelenteni, hogyha 10 boldog ember meglátogatja. Itt nem nagyon boldogok, úgy tűnik. Kicsit érdekesen mennek. Azért vegyük azt figyelembe, hogy csak 16 éves ez a játék. És ez azért a grafika szempontjából számít. Annak idején egyébként ez nem számított egy rossz grafikájú játéknak, bár akkor sem volt kiemelkedő. 5 centes sör éjszaka, aktiváljuk, és ezáltal boldogabbak lesznek. Van 2 szomorú munkavállaló, azokat majd, ha elkapom, akkor kikérdezem, hogy ugyan mi dúlta fel lelküknek Picényvirágos kertjét, és még lehet építeni házat. Mondjuk a villa azt szerintem mehet. 2 is. Mert ezek fizetnek is be nekem pénzt. A sörfőzde az például az ipari stílusú városokra jellemző. Víztisztító üzem. Ez akár mehetne is, mondjuk itt nincsen nagy jelentősége ennek, hogy milyen a víz, mert itt ezzel nem kell foglalkozni. Látjátok, az árammal is csak úgy, hogy legyen elegendő áram, de ezen kívül nem kell építeni vezetékeket sem. Itt zöld kerettel jelenik meg, hogyha valamelyik épület akció elérhető. Például itt a különleges rendőri egység helyi tagok. Növeljük egy kicsit a közszolgálati rádiót. A hentes üzletben meg a különleges árleszállítás. Olcsóbban lesz a fejhús. Na itt egy bűnöző. Lehet, hogy érdemes lenne lassan egy börtönt is építeni. Közmunkaügyi hivatal. Az olcsó munkaerő segít a város zökkenőmentes működésében, de csökkenti a városszépítési projektek költségeit. Ez a nyílt tér, ez jó lesz. A termelékenység az egyébként tipikusan a tekintélyelvű városokra jellemző. Valamint természetesen az ipari stílusú városokra is. Sajátos. A jólét pedig a kapitalizmusra, úgyhogy jussunk el a toronyházakig. Ez már nincs annyira messze. Plazma hirdetőtábla. Ha ezt ide lerakom, akkor az elvileg azért lesz jó, mert akkor növelni fogja ennek az irodaháznak a termelékenységét. És igen, a jólét termelést azt 3-mal még növelte. Orvosi rendelő elérhető, ezt meg is építjük, mert most tele vagyunk jóléttel. TV-állomás. És reklámkampányt lehet csinálni,
megcélzott bolt hirdetéseket jelentett meg a tévében, így ez vonzóbbá válik. Reklámkampány mondjuk ennek az áruháznak. És akkor szívesebben mennek ide vásárolni. Beteggondozó, illetve esküvői ruhabolt. Banditák fosztogatják a pizzéria helyszínét. Na akkor... kiküldünk egy különleges rendőri egységet, hogy gyűjtsék be szépen a Zsivány bácsikat. Szerintem a SimCity feeling abszolút átjön ebből a játékból, de tényleg ez egy érdekes csavart ad hozzá, ez a pontozási rendszer. Ha kicsit rossz indulatú akarnék lenni, azt mondanám, hogy ugye ez ma már a mobil játéknak is elmenne, mert ott csinálják ezeket a pontozásos rendszereket. Hozzátéve, hogy egyébként a SimCity-ből magából is van mobil játék, SimCity Build It-nek nevezik. Egészen addig játszottam, amíg nem jelentek meg a katasztrófák, és nem bombázták le a nagy gonddal fölépített épületeimet, na akkor hagytam az egészet a csudába. Még 2-3 emeletes. És jöjjön egy bíróság is. A bíróság az jólétet igényel, de rettenetes sok tekintélyt fog adni ide. Nem a legszerencsésebb. Némi tereprendezésről gondoskodhattam volna. Nem is tudom, de lehet terepet rendezni. Valamilyen mértékig lehet. Mondjuk nem ez a lényeg, nem erről szól. Meg hát végül is nálunk a Budai Központi Kerületi Bíróság is hegyoldalban van. Városi javítások. Azonnal kiküld egy munkás csapatot, hogy megjavítsanak egy épületet. Most éppen nincsen épületünk, de ha lenne, akkor ki lehetne küldeni. Ez a hírlap kiadó, az csökkenti a bevételét. A hivatal 20 darab jólétet igényel, és 12 tekintélyt ad, ez is tekintélyelvű városokra jellemző. Illetve a polgárőrség, ezt szerintem nem ártana, 4 darab tekintélyt igényel. Most abból van bőven felesleg, úgyhogy mehet a polgárőrség. Növeli az esélyt, hogy a városban feltűnő bűnözők polgárőrök lesznek, tehát akkor ez megfordítja. És közben már 100 000-re ketyeget fel a pénzünk. Elérhetőek a lakótömbök, na ezek is tekintély elvű városok, de nekem a toronyház kéne. A toronyházhoz pedig 140 jólét. 140 jólét. Fiatalító terminál. Találkozóhely. Ha a színek kimerültnek érzik magukat, testileg, lelkileg és érzelmileg itt feltöltődhetnek. És a jólétet ezek fogják adni. Szerintem lerakok egy zálogházat úgy ide, próbálom tematikusan építeni azért, tehát ez egy kicsit rosszabb negyed, mellette jobb negyed, és így tovább. Ennek mondjuk olyan nagyon nagy jelentősége nincsen, inkább az épületek egymásra való közelségére kell figyelni, és az uzsorás is hozzáférhető lenne, az meg az ipari városoknak a jellemző. Itt szerintem ez itt nagyon nincsen beépítve,
Úgyhogy majd itt ezt ki kéne bontani. Lehet, hogy ezt a szakiskolát átdobom. Pipetta. Mondjuk így ide. Most nem lett elég áram, de ezen mindjárt segítünk. Szakiskola down. Egy ilyen zsákutca, de ide akkor majd még lehet épületeket rakni. És akkor ő azt mondja, hogy az olajerőmű is már kezd a kapacitása kevés lenni. És igen, itt van a toronyház, de felhőkarcolónk még nincsen. Elég sokáig el lehetne játszani. No, szerintem megépítem a toronyházat, és akkor a mai részt azt el is engedjük. És akkor szerintem lehet látni, hogy milyen szép nagy város lehet majd ezzel építeni, de már így is kezd kialakulni, és Szombatváros elnyerte a boldogság aranyérmet, mivel 40 lelkes és extatikus munkás található a szép városban. És amúgy már nyúltam is oda az F12-höz, hogy képet készítsek, de hát ez nem Steam-es játék, ez még bizony egy CD-s játék. Én akkor ezzel megköszönöm a megtisztelő figyelmeteket, hogyha tetszett ez a tartalom, akkor nyomjatok rá egy lájkot, kommenteljetek, illetve iratkozzatok fel a csatornára. A YouTube oldalon fogok indítani egy szavazást, hogy nem 2 hét múlva, mert 2 hét múlva populuszozni fogunk, hanem 4 hét múlva milyen város szeretnétek látni, szavazzatok ott is. Hétfőn jövök a City Skylines-szal. Sziasztok! Önök a Reszombat adását látták. Köszönjük megtisztelő figyelmüket. Várjuk Önöket a következő alkalommal is.